Legelőször a bátyám, aki pszichológus, ő beszélt nekem az Andrásról, de akkor csak úgy egy olyan, azt úgy utána el is felejtettem, és csak azért emlékszem rá, mert utólag persze az ember emlékszik, hogy ő csak annyit mondott, hogy Debrecenben van egy kanadai magyar pszichológus, aki pszichoterapeuta, aki döbbenetes, mert olyan sokan vannak az előadó teremben, hogy egy tűt nem lehet lejteni, és lemásolják az előadásait magnószalagra. Ez egy ilyen egészen romantikus volt ez az egész, és hogy ugye a figyelmembe ajánlotta, vagy erről úgy dumált. De aztán utána ezt elfelejtettem, és akkor egy ilyen könyves tandon megtaláltam, akkor úgy egészen frissibe megjelent Tudatállapotok szivárványa című könyvet, és amikor azt elolvastam, az úgy még aznap este volt, akkor utána az egyértelmű volt, hogy akkor ezt az embert én megkeresem, és csinálok vele egy portréfilmet. Hol a Duna TV-ből, hol a TV2-ből, meg ilyen szürreális helyekről küldöm neki faxot, meg e-mailt, szóval ilyen lehetetlen helyekről, és ő ezért azt gondolhatta, hogy én egy tévés szerkesztő vagyok, aki mondjuk olyan úgy akarok vele beszélgetni, mint mondjuk mit tudom én, a Fókuszba, vagy a Naplóba, ilyen bulvár szinten. És ehhez szerintem nem volt kedve. Mert azt hiszem, hogy Kanadában őt pont az ilyen helyzetekbe hívják sokszor, talk show-kba, amikor el kell mondani, hogyha valaki magára csatol egy 50 cm-es műpéniszt, és azzal rohangál a lakásba, ami most komikusan hangzik, hogy azt miért csinálja, stb. Tehát egy ilyen tévéházi pszichológus szerepbe abszolút nem akart lenni. És akkor egészen addig, amíg azt gondolta, hogy én valami ilyesmit csinálnék vele, akkor bizalmatlan volt, és abban a pillanatban, hogy kiderült, hogy ez egy komoly dolog, tehát egyrészt mély interjúkat fogok vele csinálni, másrészt pedig ugye tényleg úgy, hogy fölkelt, és amíg le nem feküdt aludni, addig követtük a kamerával. Amikor ezt látta, hogy így lesz és így van, akkor viszont egy nagyon hamar kialakult egy bizalmi viszony. Ez a transzpersonális pszichológiába sorolható bele. De aki nem jártas a pszichológiába, az nem biztos, hogy ezt tudja, hogy az, amit az András mond, az nem egy ilyen teljesen individuális dolog, amit most ő így hirtelen kitalált. Mert hogyha a kulturális közege nélkül nézzük ezt a dokumentumfilmet, már pedig ez egy olyan dokumentumfilm, ahol nincs kulturális közeg, akkor azt gondolhatjuk, hogy ez csak úgy hirtelen úgy kipattant belőle. De valójában az van, hogy ő nagyon-nagyon-nagyon hitelesen beszél el egy olyan szellemi tradíciót, ami a 60-as évek ellenkultúrájával írható le. A 60-as években kezdett el ez a szellemi irány megerősödni Amerikába. És nem csak R.D. Laing, akit nagyon sokat emleget az András, hiszen nekik személyes ilyen mester-tanítvány kapcsolatuk volt, hanem a Thomas Szasz, Alan Watt, és a Stanislav Grof és a felesége, amit aztán meg most már a Ken Wilber csinál. Tehát ez egy olyan szellemi áramlat, ami őt valószínűleg nagyon megragadta, és ő erről beszél, neki ez az élete, hogy ebbe van benne. És ezt nagyon-nagyon hitelesen képviseli. Csak ez fontos, hogy ő is, mint mindannyiunk, egy ilyen dologba tagozódott bele. Mikor ő az enteogénekről, tehát az LSD-ről és a többi ilyen ébresztőszerről beszél, annak szerintem soha nem az a funkciója, hogy valakit rábeszéljen arra, hogy ezeket a szereket használja, hanem ő csak pusztán elmondja a saját élményeit, meg mások élményeit, amit mások átéltek ezekkel a kábítószerekkel. És ezt nem biztos, hogy azért csinálja ő, hogy mint egy ilyen egyetlen alternatívát kínálja, hogy na ez az, amit lehet csinálni, és akkor ebben úgy az ember önazonos, meg hiteles tud lenni, míg az egyéb életében pedig nem.
hanem sokkal inkább szerintem ez egyfelől szerintem egy provokáció, egy nagyon termékeny provokáció. Ezt ugye lehet az indulatokból látni, amiket kavarnak az ő gondolatai. És a másik oka pedig az, hogy tulajdonképpen hogy mondjam, tehát van, ugye mérünk, ezt így lehet mérni racionális intelligenciát, ez amit mindenki ismer, az IQ, az intelligencia kvóciens, lehet mérni érzelmi intelligenciát, és vannak, akik azt mondják, hogy van egyfajta spirituális intelligencia is, ami ugyanígy mérhető, és ugyanígy egy ilyen skálán, vannak erre már módszerek, hogy ezt hogy lehet feltérképezni. És amikor az András a drogokról beszél, akkor ott én mindig azt érzem, hogy mintha pont ez a spirituális intelligencia, mintha ezt szólítaná meg benned, akihez beszél, mert a drogok azok nagyon gyors és hirtelen bepillantást tudnak nyújtani oda, ahova azok az emberek látnak be állandóan, akiknek a spirituális intelligenciájuk az mondjuk differenciált, fejlett, magas szinten van. A droggal is, mint minden mással is egyébként az életben roppant mód szkeptikus, és nagyon élményközeli. Tehát őt még az interpretáció se érdekli, még az se érdekli, hogy a saját élményedről mit gondolsz, hogy értelmezed, csak az érdekli, hogy az élmény, ami megtörtént veled, az mi volt. A Hamletban az van, hogy ahogy így elkezdődik, így azt lehet látni, hogy van a Hamlet környezete, akik épeszűek, és van a Hamlet, aki meg bolond. És ahogy múlik az idő, úgy kiderül, hogy a környezetben mindenki hülye, és mindenki hazudik, és mindenki bolond, és csak a Hamlet az egyetlen, aki épeszű. És vagy az András, az mindig ilyen helyzetben van. Szerintem, amikor terapeutaként egy családra ránéz, akkor is ott valahogy úgy az látszik, hogy a páciens, akivel dolgozik, az mindig úgy rendben van igazából, és a környezete az, aki bolond és zavarodott. És az András életébe is úgy tűnik, hogy mindig azok a szereplők, akikről mesél az életébe, az nagyon gyakori, hogy ez így osztódik le, ez a képlet. Egyébként ez szerintem nem csak az, hogy ez a Hamlet metafora, hogy most ez a Hamlet című darabban van így, hanem ez egy másik dologra is emlékeztet engem, és ez a kamaszság. Mert én azt látom az Andrásnál, hogy ő fiziológiailag is egyébként, nem csak úgy szellemileg, hanem úgy is néz ki, mint egy kamasz, fizikailag szerintem. Ilyen megnyúlt, és olyan kicsit úgy, még úgy nincs szinkron a mozgása és a végtagjai között. Mint hogy egy igazi kamasz lenne, csak ez a kamasz, ez egy nem tudom 60 akárhány éves embernek a testébe él, amitől ez nagyon érdekes. Tehát mint hogyha úgy belefagyott volna ebbe a kamasságba, ami szerintem egyébként egy nagyon-nagyon jó dolog, sokkal jobb, vagy számomra sokkal érdekesebb, meg sokkal ez egy éber és nyitott állapot, ez a kamasz állapot, és ez szerintem nagyon jó lehet neki, hogy így marad. Egyébként ezt a dolgot, amikor valaki a környezetét felébreszt, és megpróbál ráébreszteni a dolgok igazi természetére. Azt csinálták régen, úgy hívták őket, hogy sámánok, vagy most is csinálják Indiában guruk. Ők ezért vannak, ők amikor fölkelnek, akkor ők ezt kezdik el csinálni. Ez egy csodálatos dolog szerintem, és az András ilyen értelemben egy guru, egy sámán, egy olyan ember, aki mindent elkövet azért, hogy a körülötte lévő emberek azok úgy ne játsszák azokat a Pitiáner játszmákat, amiket egyébként játszanak. Meg úgy beletereli az embert, az András a mostba, abba, ami a jelen pillanatban van, és nem ami volt, és nem ami lesz, hanem ami itt és most van. Ez is nagyon-nagyon fontos dolog.
Tehát azt kell, hogy mondjam, hogy az emberi viselkedések ilyen elégészen széles palettáján én nem tudok elképzelni ennél szebb dolgot, hogyha valaki azzal tölti az életét, mint hogy a körülötte lévő embereket megpróbálja felrázni, és megmutatni nekük hogy körülöttünk, mindannyiunk körül egy végtelen és intelligens világegyetem van. És nincs más. Ugye az Andrásban az a jó, hogy neki nincsenek civil pillanatai, tehát a civil szerepben azt nem azt mondom, hogy pontosan ugyanolyan, mint amikor úgy sok emberhez beszél, de nagyon-nagyon hasonló a kettő. Ez ugye mindig úgy az önazonosságnak egy jó jele, hogyha valaki ilyen, szerintem. És akkor még azt is gondoltam, hogy van egy ilyen filmes tabu, hogy fejre fejet nem szabad rávágni, pláne ugyanannak az embernek ugyanazt a fejét, ugyanabba a plánba, az nagyon dilettáns dolog. De aztán, ez én úgy gondoltam, hogy annyira fontos az, hogy az ember, hogy ő hogy gondolkodik, azt kövessük, és azt lássuk, hogy nekem ez nagyon tetszett, és arra gondoltam, hogy most ezt letakarjuk vágóképekkel, hogy most mit tudom én, esik a pihe, hogy a levelet fújja a szél, és akkor csöpög a csap, vagy nem tudom, hogy így ilyenkor ezt úgy szokták. Azt gondoltam, hogy inkább zavaró lenne, legalábbis én úgy vagyok vele, hogy ezeket a dolgokat nagyon nehezen viselem a dokumentum filmekbe. Én egyébként úgy vagyok vele, hogy amit a Szabó István filmrendező mondott, hogy az arc az a legfontosabb felület. Akkor, hogyha emberekről csinálunk filmet, akkor mindenképp. És az Andrást én egy embernek tartom. Úgyhogy ezt én nagyon igaznak tartom, ezt a dolgot, és az én számomra, egy számomra izgalmasan gondolkodó ember arcánál semmi sem érdekesebb. Tehát se a talpa, se a hulló levél, se semmi. Úgyhogy ez végül is azért készült el így. Ez a film, Van élet a halál előtt című, annak az is egy nagy haszna tud lenni, hogy akit ez a gondolatkör érdekel, aki úgy gondolja, hogy ez számára izgalmas ez a dolog, akkor kellő figyelemmel könyvtárnyi köteteket találhat ebben a témában. És szerintem ez viszont úgy jó, hogy feltöri a diót, azt az ilyen zárt dolgot, amiben az ember van, az úgy lepattan a dióé az emberről, és úgy sokkal nyitottabbá teszi a keleti hagyomány felé például. Mert ugye az ezoterikus robbanás, ami a rendszerváltás után Magyarországon készületlenül érte a társadalmat, az azért nagyon-nagyon-nagyon erősen inflálta, vagy devalválta, vagy hogy mondják ezt, elértéktelenítette, hiteltelenítette azt a gondolatkört, amiről az András beszél. De valahogy az András, ahogy beszél erről, úgy még azoknak az embereknek is, akik úgy egészen szkeptikusak, és egészen úgy riadtan kapaszkodnak a körülöttünk lévő racionalitásba, azoknak is valahogy hiteles, ahogy a dolgok valódi természetéről beszél. És ez egy nagy haszon, tehát szerintem én a magam részéről azért örülök, hogy ezt a filmet megcsináltam.